Ismét le kellett zárni a Kanári-szigetekhez tartozó La Palma repülőterét a vulkánkitörés miatt. Eddig több mint 1000 ház semmisült meg a szigeten, és csaknem 7000 embernek kellett elhagyni az otthonát. Az már most látszik, hogy a sziget gazdasága olyan súlyos károkat szenvedett el, amit csak több év alatt lehet majd helyrehozni. Ráadásul szakemberek szerint a vulkán még hónapokig aktív maradhat. A máskor hófehér La Palmai sórlepárlókra egy ideje már rá sem lehet ismerni. Szürke vulkáni hamu lepi be a sót. Akik a tűzhányó kitöréséig ebből éltek, mára már tudják, több száz tonna só vált használhatatlanná, azaz oda az idei bevételük nagy része. Nem tudjuk a sót külön választani a hamutól, teljesen beszennyeződött, mondja a férfi, akinek a családja évtizedek óta a tenger lepárlásából él. 50 évvel ezelőtt az utolsó kitörésnél majdnem mindenük odaveszett, a láva a lepárlóktól 200 méterre folyt a tengerbe. De nem csak a gazdaságban, a tudományban is súlyos kárt okoz a vulkán kitörése. La Palmán 2400 méter magasságban található a világ egyik legnagyobb csillagvizsgálója, légvonalban 16 kilométerre a kitört vulkántól. A rendkívül érzékeny berendezéseket belepte a hamu, több mérést nem tudnak elvégezni, ezért átmenetileg minden munkát felfüggesztettek. Ezek a felvételek pénteken reggel készültek a Cumbre Vieja vulkánról La Palma szigetén. Már három kürtőből tör fel a láva a tűzhányóból, és folyamatosak a kisebb-nagyobb földrengések a környéken. Az elmúlt 24 órában több mint egy tucat földmozgást regisztráltak. Pénteken egész nap zárva maradt a La Palmai repülőtér, mert a kifutópályákat olyan vastagon belepte a vulkáni hamu, hogy azt már nem tudták megtisztítani. Egyelőre fogalmam sincs, hogy az én járatomat törölték-e. Nem tudom, hogy kell-e más lehetőséget keresnem, például kompot, hogy Tenerife-re utazzak. Ezt akartam itt megkérdezni, de már zárva voltak, mondta egy holland utas. La Palma jelenleg csak vízi úton közelíthető meg, a kompjáratok továbbra is zavartalanul működnek. Már csaknem 7000 lakónak kellett elhagyni az otthonát, a szigeten élők közül nagyjából minden tizedik embernek. Több mint 1000 épület és 30 kilométernyi út semmisült meg, a láva nagyjából 430 hektárnyi területet borított be. A vulkán kitörés átrajzolta a Kanári-szigetekhez tartozó La Palma alakját is a térképen. A láva folyam ugyanis már két helyen is elérte az Atlanti-óceánt. Ezáltal két új földnyelv képződött, a nagyobbik mérete mintegy 40 hektár. A Cumbre Vieja vulkán csaknem három hete tört ki 50 év szúnyadás után újra. Szakemberek szerint ezúttal akár hónapokig is aktív maradhat.